Béke legyen mindenkivel, üdvözlök mindenkit. Ez most egy külön, ez most nem az előző videósorozatnak lesz úgymond a folytatása, de mégis ehhez tartozik. Úgy gondoltam, hogy ideje lenne egy kicsit részletesebben tisztázni, hogy maga a lélek, arabul a ruh szó, az mit is jelent az iszlám teológiában. Ö, tehát az iszlám teológia magát az emberi létet, azt Istennek ugye a teremtő akaratának és a kegyelmének az eredményeképpen nézi és vizsgálja. És ugye ezt már sokszor elmondtam, hogy az iszlám az ő nagyon-nagyon hangsúlyozza az isteni egységnek, tehát a tauhidnak az elvét. Tehát semmi a teremtett világban, tehát ez azt jelenti, hogy semmi ugye a teremtett világban nem osztozhat Allahnak a lényegében. Tehát ebből kiindulva a lélek, azaz ruh szó, az kizárólag ugye Isten teremtett parancsához kötődik, és ugye semmiképpen nem tekinthető semmilyen isteni résznek, meg kiterjedésnek, ami ugye például a keresztény értelmezésben van. A ruh, tehát a lélek fogalma ugye a Koránban is többször előfordul, többféle jelentésben. Ugye a legfontosabb a jelentések közül, amikor Isten az emberi életet lehel, úgymond. Ugye ez a Korán, nézzük például a Korán 32.9-ben olvashatjuk, aztán megformálta és belé lehelte az ő lelkét. Tehát ezt nézzük, értelmezzük először is. A lélek Isten parancsából származik, de nem az isteni lényektől. És ugye ebből kiindulva pedig ugye az iszlám tiltja azt, hogy bármit ugye Isten részének neveztessen, hiszen ugye ezt az előbb már említett isteni egységnek, tehát a tauhidot ezt megsértené. Aztán, hogyha nézzük tovább a Korán 17.85. Megkérdeznek téged a lélekről, mondd, a lélek az én uram parancsából való, és nem adatot nektek ebből, csak kevés tudás. Ugye ennek egyszerűen az az értelme, hogy maga a léleknek, ugye a valódi természete, az ismeretlen nekünk embereknek. Csak annyit lehet róla tudni, hogy ez Isten parancsából létezik, illetve hát hogy az életnek az alapja. Az emberi tudás tehát ebben a kérdésben ugye korlátozott. A lélekről még akkor nézzük tovább. Tehát a lélek az egy teremtett dolog, tehát ez egy teremtett létező, ugye arabul makluk, és ez pedig lényegében ugye a Tahuid el-Kalk elvének felel meg, tehát hogy egyedül Isten a teremtő. Na most a lélek, tehát a lelket, a lélek az nem Istenből árad ki, hanem Isten külön teremtő aktusa hozza létre ugye minden egyes embernél. Tehát ugye ezt már sokszor sok videómban elmondtam, hogy Allah Isten ugye annyit mond, hogy legyen és lesz. Tehát ugye ebből folytatjuk ugye tovább, tehát a Korán beleleheléséről szóló kifejezés, tehát nem szó szerinti, hanem egy metaforikus értelemben kell ugye nézzük, tehát az isteni életparancsának a megvalósulását fejezi ki, tehát Isten nem részesíti meg önmagát, hanem életet teremt. Ugye ezt már több videómban is elmondtam, ugye Jézus kapcsán is ez a kereszténységnél a félreértelmezés, hogy ők úgy értelmezik, hogy Isten ugye a saját lelkéből lehelt volna bele, meg hogy akkor ugye egy lényegű az atya a fiúval, aztán akkor még ugye hozzáveszik a szent lelket, a szent lélek, ugye a Ruh el Kudus, amit már ugye mondtam, ugye ez Gabriel, vagy ahogyan az arab nyelvben van, ugye Gibril angyalról vonatkozik. Tehát ez a három, ez nem egy, hanem egymástól külön vannak. Na most ugye itt érdemes lenne kicsit beszélni ugye a léleknek és a testnek a kapcsolatáról. Tehát ez a kapcsolat, tehát a lélek és a test közötti kapcsolat, ezt nem fizikai értelemben kell nézzünk, hanem egy isteni parancs által fenntartott. Ugye a lélek az nem anyagi, nem osztható, és ugye nem térbeli helyen van, tehát Allah az, aki a test és a lélek között a kapcsolatot megteremti és fenntartja. Tehát, hogy ezt hogy kell értelmezni? Tehát Allah már az emberek teremtése előtt megteremtette a lelkeket. És az, hogy melyik lélek melyik testbe fog kerülni, azt meg csak Allah dönti el. De ezek a lelkek, ezek teremtett dolgok, ezeket Allah az ő szavával, amiről már egy másik videóban beszéltem, ugye tehát Allahnak az örök tulajdonságai közé tartozik például a beszéd, ugye a kalem, ugye erről már beszéltem. Tehát amikor ő azt mondja, hogy legyen és lesz, ez egy teremtő parancs, tehát a lelkek is így lettek teremtve.
Tehát ők Allahtól függetlenek, nem Istennek a részei, hanem Isten által teremtett dolgok. Ugye ugye, tehát ha jól értelmezzük, ugye, ez nem egészen ugyanaz, mint a keresztény értelmezés. És ugye, tehát vannak, ugye már az előbb elmondtam, hogy megvannak, tehát még az ember előtt már a lelkek meg vannak teremtve Allah parancsából. És hogy mikor kerül bele a testbe, itt szeretnék a prófétának béke legyen vele egy mondását idézni. A magzat 40 napig csepp, majd 40 napig vérrög, majd 40 napig húsdarab. Ezután Allah elküldi az angyalt, aki belé leheli a lelket. Ez El-Bukhari és Muszlimnak a hadisz gyűjteményében lehet úgy ezt olvasni. Tehát a lélek ugye a teremtés folyamatában egy meghatározott pillanatban kerül a testbe. És ez az a pillanat, amikor maga az élet elkezdődik. A lélek az, ami ugye ezután fenntartja a testnek az életét, amíg Isten másként nem rendelkezik. Mert ugye amikor Isten elrendeli a halált, akkor a lélek elválik a testtől. Na de menjünk tovább. A halál és a léleknek ugye az eltávozásait tehát ugye a lélek a halálnak a pillanatában, hát értelemszerűen elválik a testtől, de nem szűnik meg nem olvad bele semmiféle kozmikus egységbe, hanem az embernek az egyéni lelke megmarad, és átlép a következő állapotba. De mi ez a következő állapot? Van egy úgynevezett köztes állapot, tehát ugye ez a köztes állapot, ugye a köztes világnak a neve a barzak szó, ami lényegében a halál és a feltámadás közötti állapotot jelenti. Tehát minden embernek az egyéni lelke ebben a köztes állapotban, tehát a barzakban található. Tehát már mondtam, nem szűnik meg nem olvad egybe semmiféle kozmikus egységgel, hanem azok a lelkek mindenben a barzakban vannak. Ez a barzak, ez nem egy anyagi tér, de ennek ellenére ugye itt a lélek ugyanúgy érzékel, tud, és hát bizonyos módon már ugye részesül a túlvilági jutalomban, vagy hát büntetésben, hát attól függ, hogy hát ugye mit tettek. És ugye amikor jön majd a feltámadás, amikor ugye Allah újra teremti a testeket, és visszaadja mindenkinek a lelket. De milyen lelket? Mindenki a saját lelkét fogja visszakapni, tehát nem össze-vissza, mint az ilyen reinkarnációs történetek ugye más vallásokban. Tehát a lélek ugye azonos marad, ugye ezt az előbb mondtam, mint amit a földi életben élt. Hiszen ez a lélek az, ami hordozza a személyiség és a tetteknek a tudatát. És az ítélet napján így viszont minden ember ugye önmaga lehet teljes erkölcsi felelősséggel, tehát számon lehet kérni mindenkit, hiszen mindenki a saját lelkét fogja visszakapni. Ugye ezért van a léleknek ugye erkölcsi szerepe és egyben felelőssége is. A Korán 91 7-től a 10-ig olvashatjuk. Esküszöm a lélekre és arra, aki megformálta, megmutatta neki, mi a bűn és mi az Istenfélelem. Aki megtisztítja, boldogul, aki beszennyezi, elveszti önmagát. Ugye az előbb már mondtam, hogy amikor a lélek elválik a testtől és belekerül ebbe a köztes állapotba, tehát a barzaknak a világába, a lélek ugyanúgy tud, akar, dönt, érzékel, és hát ugye felelős a cselekedetekért, ugye akkor is, amikor még benn van az emberi testben. És ugyanakkor de viszont ennek a léleknek minden képességét, azt viszont maga Isten teremtette, az ember tehát felelős, de Isten akaratán belül. Ugye itt nagyon-nagyon fontos megjegyezni, hogy van a különbség, ugye van itt két fogalom, az egyik a ruh, ami egy isteni parancs által létrehozott szellemi dolog, és van a nefs, az pedig az emberi úgynevezett én, az emberi énnek a dolga a nefs, amely ugye érzékel, vágyik, dönt, és ugye hát erkölcsileg ítélhető. Na most ez a két fogalom, tehát a ruh és a nefs, ez ugyanarra a valóságra utal, csak más nézőpontból, mert amikor a testhez kötötten működik a lélek, akkor nefs. Amikor viszont a testtől függetlenül létezik, akkor viszont ruh. Tehát mind a kettő ugyanarra utal, még egyszer mondom, csak más szemszögből.